Emlékszel még 2018 tavaszára? Az ország narancssárgába borult, a Fidesz behúzta a harmadik kétharmadát, és úgy tűnt, a nemzeti együttműködés rendszere nem csak egy politikai formáció, hanem egy fizikai törvényszerűség. Olyan volt, mint egy elpusztíthatatlan páncél, bármit dobhattál volna rá, lepattant róla. Orbán Viktor mindenhol ott volt, ha bekapcsoltad a rádiót, ha kinyitottad a megyei lapot, vagy ha ránéztél a kesma alá tartozó több mint 500 médiatermék bármelyikére, ugyanazt a visszhangot hallottad. Migráció, Soros, Brüsszel és a legnagyobb politikai húzás, a keresztény konzervatív értékrend. A gépezet tökéletesen működött, az ellenzék pedig romokba hevert, senki sem hitte volna, hogy ez a fal valaha is megrepedhet. Aztán eljött 2020 novembere, és egy brüsszeli eres csatorna mindent megváltoztatott. Egy pillanatra képzeld el a jelenetet. A világ épp a Covid lezárások sűrűjében él, mindenki feszült, az életünk felborult. Brüsszelben kijárási tilalom van. A belga rendőrök lakossági bejelentésre berontanak egy lakásba, ahol egy 25 fős szexparti zajlik, vagy ahogy a helyi sajtó hívta, orgia. Az egyik résztvevő nem várja meg az igazoltatást, kilép az ablakon, és egy eres csatornán leereszkedve vérző kézzel meztelenül próbál menekülő utat találni a sötétben. Nem sikerül neki, ráadásul a hátizsákjában extazit találnak. Percekkel később kiderül, hogy az illető nem egy unatkozó irodista, hanem egy diplomata, Szájer József, a Fidesz egyik alapítója, az ideológus, aki kőbevéste a hagyományos családmodellt és a keresztény morált, mint Magyarország legfőbb tartóoszlopait. Ez nem egy egyszerű politikai botrány volt, ez volt az a pillanat, amikor a magyar választók milliói előtt, köztük a legelkötelezettebb Fidesz szavazók előtt is, felsejlett valamiféle kettős mérce. Itt jön be a képbe a rendszer egyik legérdekesebb és legvitatottabb eleme, a Fidesz-KDNP koalíció. Erről az előző videóban nem maradt időm beszélni. Bár sokan csak egy papíron létező formációnak tartják a kereszténydemokrata néppártot, a szerepük a gépezetben alapvető. Ők a rendszer erkölcsi iránytűje. Amíg a Fidesz a nyers erőt, a kormányzást és a robogó gazdaságot képviseli, addig a KDNP hivatott arra, hogy mindezt egy magasabb, szakrális keretbe foglalja. Ez a felosztás tökéletes védőhálót von a kormány köré, bármilyen radikális döntést rájuk lehetett fogni, mint keresztény értékrendet, a kritikát pedig vallásellenes támadásként le lehetett söpörni az asztalról. Szájer lebukása viszont pont ezt a morális alapzatot ütötte ki. Amikor az ideológiai arc az eres csatornán távozik, kiderül, hogy a keresztény demokrácia nem egy belső meggyőződés, hanem egy politikai pajzs. És itt álljunk meg egy pillanatra, mert van még egy kifejezés, ami nélkül nem érthető meg a botrány súlyossága, ez a kognitív disszonancia. Bonyolultan hangzik, de a lényege egyszerű. Ez az a feszültség, amit akkor érzel, amikor két egymásnak teljesen ellentmondó információ feszül egymásnak a fejedben. Például hiszel abban, hogy a közösséged a tiszta keresztény erkölcsök bástyája, de látod, hogy a közösséged egyik arca droggal a hátizsákjában menekül egy orgiáról. Az agyunk gyűlöli ezt az állapotot, olyan ez, mint egy elviselhetetlen háttérzaj, amitől minden áron meg akarsz szabadulni. Ilyenkor két út áll előtted. Vagy felülvizsgálod az eddigi hitedet, ami fájdalmas és nehéz, vagy gyártasz egy olyan narratívát, egy olyan sztorit, amivel feloldod az ellentmondást. Jelen esetben, hogy Szájert csak csőbe húzták, vagy mindenki hibázhat, vagy a baloldal még sokkal rosszabb lenne. A propaganda lényege pont ez. Kész válaszokat, kvázi mentális raktapaszokat ad az embereknek, hogy ne kelljen átélniük ezt a feszültséget. Csak hogy a Szájer ügynél és a későbbi pedofil botránynál a valóság annyira brutális volt, hogy a raktapasz már nem volt elég. A szakadék a hirdetett érték és a valóság között olyan mély lett, amit már nem lehetett egy egyszerű magyarázattal áthidalni. Ez volt a NER tökéletes gépezetének első végzetes hibája, szavazók milliói maradtak ott magukra ezzel a feszítő, feloldatlan érzéssel, és amikor a kognitív diszonancia tartóssá válik, ott kezdődik el a bizalom lassú, de megállíthatatlan elpárolgása. Erről azért is akartam beszélni, hogy tisztázzunk valamit. Ha az Orbán rendszer összes kisebb-nagyobb botrányát, korrupciós ügyét vagy vitatható döntését pontról pontra végig akarnánk venni, ez a videó 10 órás lenne. Egyszerűen képtelenség minden egyes problémát bemutatni, ezért most azokat a sorsfordító pillanatokat emelem ki, amik nem csak egy-egy címlapot foglaltak el, hanem rendszer szintű válságot okoztak. Olyan eseményeket nézünk most végig, amik alapjaiban rengették meg a Fidesz működési logikáját, és korábban elképzelhetetlen politikai helyzeteket szültek. Tehát ezért is kiemeltem fontos és egyfajta első nagy sokk a Szájer ügy. Az ország kognitív diszonanciája akkorára nőtt, hogy azt már a propagandagépezet sem tudta azonnal elnyomni. Na de mi történt pontosan? Nézzük meg a kommunikációt, mert itt érhető tetten a rendszer lényege, nem is csak maga a botrány fontos.
2020. november 27-én péntek éjjel Szájer még az Eresen csúszik lefelé a táskájában az extazival. November 29-én vasárnap, mielőtt még bármi kiszivárgott volna a belga sajtóban, azt mondja, hogy egy ideje tartó lelki megterhelés miatt távozik, és a döntése nincs összefüggésben a napi politikai küzdelmekkel. Ez egy utolsó kísérlet arra, hogy méltósággal a keresztény konzervatív álcát megtartva vonuljon vissza, mielőtt a valóság rászakad. Csak hogy december 1-én kedden a belga sajtó megírja az orgia részleteit, és Szájer kénytelen volt kiadni a második közleményét, amiben már beismerte a jelenlétét. Ekkor válik a lelki megterhelés az ország egyik legnagyobb mémjévé és a képmutatás szimbólumává. A kicsit is kritikusabb emberek arcába robbant a felismerés, hogy a kormány egy tagja még a bukás után is inkább hazudott, mintsem felelősséget vállalt volna a hibáért. Napokig tartó néma csend uralkodott a kormánypárti médiában. Egyszerűen nem volt forgatókönyv arra, hogyan magyarázzák meg ezt az ellentmondást. Orbán Viktor végül kénytelen volt személyesen elvágni a szálat, és védhetetlennek nevezni az esetet. Szájer ment, a mandátuma megszűnt, de a probléma ott maradt. Szájer volt az első dominó, ami még csak előkészítette a terepet egy sokkal pusztítóbb viharnak. 2021 környékén a kormányzati stratégák észlelték, hogy a 2015 óta csúcsra járatott migrációs narratíva kezd kifulladni. Az emberek hozzászoktak a plakátokhoz, a félelemérzet pedig tompult. Kellett egy új, érzelmileg még durvábban telített téma, amivel mozgósítani lehet a bázist. Így emelték be a magyar közbeszédbe a nyugati kulturális vitákból importált genderháborút. A recept egyszerű volt, alkottak egy csomagot, amit gyermekvédelemnek neveztek el. Ebben összemosták a pedofíliát a homoszexualitással, korlátozták az LMBTQ tartalmak megjelenítését a médiában, és mindezt egy népszavazással koronázták meg. Az üzenet egyértelmű volt, mi vagyunk az egyetlenek, akik megvédik a gyerekeiteket a nyugati érzékenyítéstől és a nem átalakító műtétektől. Ez lett a NER új morális fundamentuma, a gyermekvédelem nem csak egy törvény volt, hanem egy szent háború, ahol a kormány a jó, az ellenzék pedig, a narratíva szerint, ráengedni a pedofilokat a gyerekeinkre. Ez egész sokáig működött is, majd eljött 2024. február 2-a. Ekkor tett közzé a 444.hu egy olyan információt, ami atombombaként érte a kormányzati kommunikációt. Kiderült, hogy Novák Katalin köztársasági elnök a pápalátogatás ürügyén elnöki kegyelmet adott egy bizonyos K. Endrének. Ki volt ez az ember? Nem csak egy egyszerű bűnöző, hanem egy bicskei gyermekotthon igazgató helyettese. A bíróság korábban jogerősen elítélte, mert segített elfedni az igazgató pedofil bűncselekményeit. K. Endre konkrétan arra kényszerített egy szexuálisan zaklatott gyereket, hogy vonja vissza a vallomását. És ezt az embert a gyermekvédő kormány legmagasabb szintje, az államfő és az igazságügyi miniszter, Varga Judit egyszerűen rehabilitálta. Emlékszel a kognitív disszonanciára? Na itt újabb szintre ugrott az ebből fakadó feszültség. A rendszer, ami évek óta azzal kampányolt, hogy a baloldal pedofilokat véd, a valóságban, nyilván zárt ajtók mögött csendben, de szabadon engedett egy pedofil segítőt. Ez már nem egy hibás döntés volt, hanem a teljes identitásuk megsemmisülése. A Fidesz média birodalma a Kesma sokkot kapott, nem tudtak mit mondani, mert a tények, ugye a kúria nyilvános határozata, vitathatatlanok voltak. A társadalmi nyomás akkora volt, hogy még a saját vélemény vezéreit, mint Bájer Zsolt és a számonkérést követelte. A botrány 10 nap alatt elsöpörte a rendszer két legnépszerűbb női politikusát, február 10-én Novák Katalin és Varga Judit is lemondott. De a tűzoltás persze nem volt ennyire egyszerű. Számos felmérés szerint még a Fidesz szavazók egy jelentős része is Orbán Viktor tartotta végső felelősnek, hiszen mindenki tudja, hogy ebben a rendszerben nem születik ilyen horderejű döntés a miniszterelnök tudta nélkül. Na ez a botrány már áttört egy gátat. A Hősök terén legalább 150-200 ezer ember gyűlt össze influencerek hívására, pártoktól mentesen. Ekkor vált láthatóvá, hogy a tökéletes gépezet elveszítette a kontrollt a narratíva felett. A gyermekvédelem, mint politikai pajzs széttört, és végre volt valami, amivel az ellenzék érdemben dolgozni kezdhetett. Volna, ha lett volna olyan értelmezhető ellenzéki erő, aki képes egy ilyen óriási ügyet felkarolni és politikai tőkévé formálni. De én mondjuk konkrétan emlékszem, hogy erre senki sem volt képes, és nem is ez volt a kegyelmi botrány valódi következménye. 2024. február 10-én szombaton délután az ország még a TV képernyőkre tapadva figyelte Novák Katalin lemondását, de miközben mindenki azt találgatta, hogy ki lesz az új államfő, egy Facebook poszt valami olyat indított el, amire 16 éve nem volt példa. Megjelent Magyar Péter, aki minden volt, csak nem egy ellenzéki politikus a sok közül. Egy tipikus neres arc volt, Varga Judit férje, aki állami cégek igazgatóságaiban ült, aki ott volt a legszűkebb körök vacsoráinál, és aki pontosan tudta, hogyan néz ki Orbán Viktor birodalma belülről. Amikor kiírta, hogy egy percig sem akarok olyan rendszer részese lenni, amelyben az igazi felelősök nők szoknyája mögé bújnak, azzal egy gránátot dobott a fideszes kommunikáció központjába. 2024. február 11-én este Magyar Péter egy nappal a lemondások után beült Gulyás Mártonhoz a Partizán stúdiójába.
Ez az interjú volt mindennek az alapja, amit ma látsz. Több mint 2 millióan nézték meg, ahogy egy ember, aki eddig a NER belső köreiben mozgott, higgadtan, de kíméletlenül elmeséli, hogy hogyan működik a gépezet. Beszélt Rogán Antal hatalmáról, a propagandáról, és arról, hogy a döntések nem a parlamentben, hanem szűk baráti körökben születnek. Ekkor még senki sem tudta, hogy mi lesz ebből. Magyar Péter még csak egy whistleblower, egy informátor volt. Nem ígért pártot, nem ígért kormányváltást, csak mesélt. De a nézettségi adatok megmutatták, hogy az országot nagyon is érdeklik ezek a belső információk. A következő lépcsőfok a hitelesség megalapozása volt. Március végén Magyar ledobta az első bombát, közzétett egy titokban rögzített hangfelvételt, amin az akkori igazságügyi miniszter Varga Judit arról beszélt, hogy Rogánék hogyan manipulálták az ügyészségi iratokat a Schadl-Wöllner korrupciós ügyben. Tudom, sok szálon fut a történet, de tegyük tisztába, hogy mi is volt ez a Schadl-Wöllner ügy, mert ez a NER történetének egyik legsúlyosabb korrupciós botránya épp emiatt. A sztori középpontjában Schadl György, a Magyar Bírósági Végrehajtói Kar elnöke, és Wöllner Pál, az igazságügyi minisztérium akkori államtitkára állt. A vád szerint Schadl gyakorlatilag megvette az államtitkárt, rendszeresen táskákban hordta neki a kenőpénzt, összesen legalább 83 millió forintot, cserébe Wöllner elintézte, hogy azokat nevezzék ki végrehajtónak, akiket Schadl akart. Ez egy jól jövedelmező maffia hálózatként működött, ahol a végrehajtói kinevezésekért cserébe Schadl 100 milliókat tett zsebre az új emberektől. Amikor ez annó 2021 végén kiderült, a rendszer védekezni kezdett, azt állították, hogy ez csak a 2 ember magánakciója. Na de amikor Magyar Péter 2024-ben bedobta a hangfelvételt, kiderült, hogy a szálak sokkal magasabbra, egyenesen a kormány központjába, Rogán Antalhoz vezethetnek, ráadásul bele tudtak nyúlni az ügyészségi iratokba, hogy kimentsék a fontos embereket. Tehát ez volt az a pont, ahol Magyar Péter szintet lépett. Már nem csak mondott valamit, hanem bizonyítékot szolgáltatott. Ekkor hívta össze az első tüntetését a Markó utcába, a legfőbb ügyészség elé. Ott még csak pár ezren voltak, de elkezdett körvonalazódni, hogy ebből talán nem csak egy Facebook háború lesz, hanem akár politikai erő is létrejöhet. És pontosan ez történt. Szintén fontos lépcsőfok a történetünkben az ideológiai pozicionálás. Március 15-én Magyar Péter az Andrássy úton tartott nagygyűlést. Itt mutatta meg a Fidesznek a legnagyobb félelmét, egy olyan ellenzéki erőt, ami nem liberális vagy baloldali. Magyar Péter szándékosan visszanyúlt az 1848-as ikonokhoz, kokárdát tűzött és a talpra magyar jelszóval hirdetett egy harmadik utat. Ekkor jelentette be, hogy politikai közösséget épít. A fideszes kommunikáció megint nehéz helyzetbe került, mert bár a propaganda erős, nem lehet mindent megtenni. Nem könnyű ráhúzni a hazaáruló bélyeget egy olyan emberre, aki a nemzeti ünnepen több 10 000 embert mozgat meg hazafias jelszavakkal. De akkor Magyar Péternek még volt egy hatalmas problémája, nem volt pártja, amivel indulhatott volna a júniusi választásokon, a bejegyzési határidő pedig ketyegett. Ekkor jött a képbe az addig teljesen ismeretlen 2021-ben alapított Tisztelet és Szabadság párt, a TISZA. Magyar gyakorlatilag átvette ezt az alvó formációt, és pillanatok alatt egy országos hálózattá alakította. Ezzel egy hivatalos politikai erővezetője lett, de ami a legeslegfontosabb, tette ezt anélkül, hogy a régi ellenzéki pártokkal bármiféle kapcsolatba került volna. Sőt, őket is ugyanúgy kritizálta, mint a kormányt. Ezzel egy olyan vákumot töltött be, ami a váltani akaró, de a régi ellenzékből nem kérő szavazók tömegeit szívta magához. A 2024 júniusában elért 30%-os eredménnyel pedig megmutatta, hogy a TISZA párt bemasírozott abba a politikai centrumba, amit a magyar pártok az elmúlt 2 évtizedben üresen hagytak. A Rogán Antal által irányított kommunikációs gépezet 14 éven át úgy működött, mint egy politikai húsdaráló. Ha valaki veszélyessé vált, azonnal elindult a karaktergyilkosság. Pár nap alatt bárkiből Soros Bérenc, Gyurcsány embere, dollárbaloldali vagy liberális LMBTQ aktivista lett. Ezek a címkék rengeteg embert hiteltelenítettek el a fideszes szavazók szemében, de Magyar Péterrel valami megváltozott. A gépezet hiába égetett el több 100 millió forintot hirdetésekre hetek alatt, a szokásos fegyverek egyszerűen besültek. Először is a TISZA nem volt baloldali. Magyar Péter nemzeti színű zászlókkal érkezett, keresztény háttérrel, konzervatív retorikával, nem lehetett azt mondani, hogy a nyugati liberális értékeket erőltetné a magyarokra. De ugyanúgy nem volt Gyurcsány embere sem. Mivel magyar a NER legbelsőbb köreiből jött, a propaganda nem tudta összemosni a régi szocialistákkal. De a legnagyobb ereje az ignorálás volt. Magyar Péter talán legsikeresebb kommunikációs stratégiája, hogy amikor a kormányzati média bedobta a személyeskedő, sokszor AI generált vagy magánéleti lejárató kampányokat, ő a legtöbb esetben egyszerűen nem reagált rájuk. Nem állt le magyarázkodni, nem ment bele a sárdobálásba, ezzel pedig hatástalanította a propaganda legfőbb eszközét, a reakciókényszert. Magyarázkodás vagy visszatámadás nélkül a lejárató videók nem vitát generáltak, hanem a választók azt látták, hogy miközben egy ember az országot járja és a valódi problémákról beszél, addig a milliárdokból fenntartott közmédia csak becsmérel egy ellenzéki politikust.
16 év után először lehetett érezni, hogy a hatalom mintha megijedt volna, és az ilyen apró érzéseket, az ilyen apró eltolódásokat és változásokat nem szabad lebecsülni. De váltsunk egy kicsit témát, mert miközben itt van a politikai csatatéren folyt a harc, a háttérben egy másik, talán még aggasztóbb folyamat zajlott. Nincs még egy szó, amit annyiszor hallottunk volna az elmúlt években, mint a szuverenitás, amit szuverenitásnak mondok egy csomószor hibásan. Óriás plakátok hirdetik, hogy megvédjük a határainkat, és hogy nem táncolunk úgy, ahogy Brüsszel fütyül. A kormányzati narratíva szerint Magyarország egy büszke, független erőd, ami senkinek sem hódol be, de ha a plakátok mögé nézünk, egyértelmű alárendeltséget látunk. Tény, hogy nem Nyugat-Európa felé, hanem keletre. Az első döbbenet 2024. februárjában érte a közvéleményt. Pintér Sándor belügyminiszter aláírt egy megállapodást, aminek értelmében kínai rendőrök járőrözhetnek Magyarországon. A hivatalos álláspont, hogy segítik a turisták és a helyi kínai közösség kommunikációját, csak hogy a jogvédő szervezetek, mint a Safeguard Defenders, valami sokkal sötétebbet látnak ebben. Kína világszerte használja ezeket a központokat arra, hogy megfigyelje, megfélemlítse, vagy akár hazakényszerítse a külföldön élő kritikusait. És persze ez a rendőri jelenlét csak a jéghegy csúcsa. A politikai közeledés mögött számszerűsíthető gazdasági kényszer áll. 2024 áprilisában derült fény arra az 1 milliárd eurós, mintegy 400 milliárd forintos hitelre, amit a magyar állam kínai bankoktól vett fel. A szerződés feltételeit az Államadósságkezelő Központ tájékoztatása szerint üzleti titokként kezelték, és csak bírósági úton váltak megismerhetővé. Ez a tőke az ország ipari szerkezetének radikális átalakítását finanszírozza. A kormány stratégiai célja, hogy Magyarország globális akkumulátoripari központtá váljon, amihez olyan gigaberuházások érkeztek, mint a debreceni akugyár. Ezek a projektek azonban nem csak tőkét, hanem jelentős erőforrásokat is igényelnek. A debreceni üzem vízigénye és energiafogyasztása elég hosszú távú terhet ró a régióra, miközben a megtermelt profit és a technológiai kontroll abszolút Kínában marad. A legnagyobb strukturális ellentmondás azonban a munkaerőpolitikában mutatkozik meg. A 2015 óta zajló migrációellenes kampányok alapvetése az volt, hogy a külföldiek nem vehetik el a magyarok munkáját. Ezzel szemben a keleti beruházások munkaerőigénye olyan vákumot teremtett, amit a hazai piac nem volt képes betölteni. A jogszabályi keretek gyors finomhangolásával, például a vendégmunkás törvény bevezetésével a kormány megnyitotta az utat a harmadik országbeli munkavállalók előtt. Becslések szerint 2024-re a Magyarországon dolgozó ázsiai, főként Fülöp-szigeteki, vietnámi, mongol és kirgiz vendégmunkások száma elérte a 100 000-es nagyságrendet. Ez a folyamat leleplezi a szuverenitási retorika és a gazdasági realitás közötti szakadékot. A védett határok narratívája alatt a kormány maga vált a tömeges, szervezett bevándorlás legfőbb adminisztratív támogatójává, hogy kiszolgálja a külföldi nagyhatalmak érdekeit. A folyamatos kommunikációs ellentmondásoknál viszont van egy sokkal súlyosabb válsága Orbán rendszerének. Míg a politikai csatározások a felszínen zajlanak, a gazdasági kifáradás szépen lassan őrölte fel a kormány hitelességét. Az unorthodox gazdaságpolitika és az állami beavatkozások évtizede után Magyarország egy olyan statisztikai valósággal szembesült, ami évtizedekig elképzelhetetlennek tűnt. Az Eurostat 2024-es és 25-ös adatai szerint a lakossági fogyasztás tekintetében, ami a legjobban mutatja meg, hogy mennyit ér az emberek pénze a boltokban, Magyarország az Európai Unió utolsó helyére csúszott vissza. A legfájdalmasabb pont a regionális összehasonlítás. Románia, amit a magyar közvélemény hagyományosan lemaradónak könyvelt el, vásárlóerő paritása nem csak beérte, de látványosan le is hagyta Magyarországot. Míg nálunk a fogyasztás az uniós átlag 70%-a körül stagnál, addig a román mutató 80% felé közelít. Ez a lemaradás nem véletlen folyamat, hanem a Fidesz által büszkén hirdetett unorthodox gazdaságpolitika mellékhatása. Magyarország az elmúlt években Európa legmagasabb inflációját szenvedte el, ami közvetlenül a lakossági megtakarításokat és a reálbéreket emésztette fel. A kormányzati válasz, az árstoppok és a hatósági árazások bevezetése rövid távon tüneti kezelést nyújtott, de hosszú távon piaci anomáliákat szült. Míg a kiskereskedelmi szektort különadókkal és ársapkákkal terhelték, addig a profit a kormányhoz közeli oligarchák és a stratégiai ágazatok felé koncentrálódott. A MOL és a mészáros érdekeltségek rekordnyereségei éles ellentétben állnak a független kisvállalkozások tömeges csődjével. A gazdasági kényszerpálya legpusztítóbb hatása azonban az ingatlanpiacon mutatkozik meg, ami gyakorlatilag elvágta a felnövekvő generációkat a saját otthontól. Az MNB és az Eurostat adatai szerint 2010 és 2024 között Magyarországon a lakásárak 234%-kal nőttek. Ez az emelkedés globális szinten is kiemelkedő, és messze meghaladja a bérnövekedés ütemét. A piactorzító támogatások, mint az új otthonstart, a csok vagy a babaváróhitel beépültek az árakba, így a támogatás összege végül nem a fiatal pároknál, hanem az eladóknál és az építőipari cégeknél csapódott le.
Az elképesztő drágulás eredménye az úgynevezett mama hotel jelenség. A 18 és 34 éves korosztály 62%-a kénytelen a szülőkkel élni, így kvázi esélytelenül a családalapításra. Ez pedig nem csak gazdasági, hanem demográfiai és mentális válság is, ami a Z-generációt végleg szembefordította a rendszerrel. Ez a kilátástalanság vezetett el a Fidesz egyik legfájdalmasabb, még saját maga által is beismert kudarcához. A rendszer 14 éven át családbarát kormányidentitással kampányolt, dollármilliárdokat öntöttek bele a kommunikációba, mégis 2023-ban és 2024-ben a magyarországi születésszám olyan történelmi mélypontra zuhant, amire soha nem volt példa. És ez feketén-fehéren bebizonyította az eddigi legnagyobb hazugságot. A fiatalok nem a nyugati gender lobby vagy a kulturális érzékenyítés miatt nem vállalnak gyereket, hanem azért, mert nincs hol lakniuk, az állami egészségügy omladozik, és egyszerűen félnek a jövőtől. Mert bár könnyű szidni a fiatalokat, ez a szorongás nagyon is valós. Ha visszagondolunk a 2010-es évek elejére, az első kétharmadok idejére, volt egy kimondatlan társadalmi alkú. A szavazók jelentős része úgy volt vele, hogy rendben, van korrupció, látjuk, ahogy egy szűk elit mesés vagyonokat halmoz fel, de közben az ország mégiscsak fejlődik. Megújultak a terek, épültek az utak, a stadionok, a gazdaság pörgött, a fizikai valóság egy cselekvőképes és kompetens kormányképét mutatta. De ez a fejlődés az elmúlt pár évben teljesen megakadt. A gazdasági adatok romlása mellett ugyanis a magyarok elkezdték a saját bőrükön érezni az állami infrastruktúra és a közszolgáltatások állapotának összeomlását. Az átlagember nem eurostatos táblázatokból jön rá, hogy vége a jó világnak, hanem abból, hogy a nyári 40 fokos hőségben leállnak kórházi műtők a tönkrement beszereletlen klímák miatt. Miközben az állam milliárdokat költ a propagandára, a betegek saját ventilátorral és WC papírral érkeznek a kórtermekbe. De remek példa a közösségi közlekedés, a MÁV totális csődje is, kigyulladó mozdonyok, mindennapos többórás késések és teljes vasúti káosz. Amikor nem jön a vonat és nincs orvos a sürgősségin, egyre nehezebb eladni a sikeres kormányzást. Az emberek a saját bőrükön érzik, hogy az ország egyszerűen nem működik jól. És ha ez nem lett volna elég, a szemünk láttára roppant össze a közoktatás is. Emlékezzünk csak a hatalmas tanártüntetésekre, amikor diákok, szülők és pedagógusok tízezrei vonultak az utcára a megalázó bérek és a tönkretett iskolarendszer miatt. A kormányzat válasza nem a párbeszéd volt, hanem a nyers erődemonstráció, példastatuálásként kirúgott, megfélemlített tanárok és a büntetésként rájuk erőltetett státusztörvény. Ennek az lett a vége, hogy pedagógusok tömegei menekültek el a pályáról, soha nem látott tanárhiányt hagyva maguk után. Ma ott tartunk, hogy az iskolák fizikailag és szakmailag is roskadoznak. Sok helyen lassan az énektanár tartja a fizikát, a kormány pedig lényegében lemondott a felnövekvő generációk jövőjéről. És mindjárt elmondom azt is, hogy ez miért van így. Ezek a röviden részletezett válságpontok, a morális erózió, a belső ellenzék megjelenése, a keleti függőség és a gazdasági stagnálás 2026 tavaszára egyetlen közös mederbe terelődtek. A közvéleménykutatások adatai szerint a politikai trendek 16 év után először mutatnak valódi kormányváltó hangulatot. Ebben a helyzetben a kormányzat válasza már nem a meggyőzésre, hanem a struktúra védelmére irányul. A választási törvények finomhangolása, a választókerületek átrajzolása és a szuverenitásvédelmi hivatal adminisztratív fellépése az ellenzéki kampányok ellen mind azt mutatják, hogy a hatalom felismerte, a hagyományos politikai eszközökkel már nem garantálható a győzelem. De azzal, ami 2026 márciusában várta őket, szerintem soha nem számoltak. Megmondom őszintén, nem akarom végig sorolni az elmúlt hetek ügyeit, mert nagyon aktuális minden, és nem kellek hozzá. Ennél egy sokkal fontosabb problémáról akarok még beszélni, ami szerintem a Fidesz és Orbán Viktor legnagyobb bűne. Miközben a köztévé megállás nélkül a sosem látott jólétet és a gazdasági sikereket harsogja, a valóságban a sorozatos gazdasági problémák miatt magyarok tömegei csúsznak le és szegényednek el a szemünk láttára. De ha jobban belegondolunk, ez az egyre mélyülő szakadék talán nem is a véletlen vagy a külső körülmények műve. Adódik ugyanis a kérdés: miért állhat konkrét érdekében a politikának, hogy a társadalom ne fejlődjön és a létminimum szélén hagyja az embereket? A szociológia, a szociálpszichológia és a politikatudomány évtizedek óta vizsgálja ezt a globálisan megfigyelhető tendenciát. Az egzisztenciális bizonytalanságban élő, alacsonyabb státuszú és kevésbé képzett rétegek fogékonyabbak a jobboldali, a populista és sokszor szélsőséges politikai üzenetekre. Abraham Maslow elmélete szerint az emberi szükségletek hierarchiára épülnek, ez a híres Maslow piramis, jó eséllyel láttad már. A lényege, hogy amíg az alapvető fiziológiai és biztonsági szükségletek, mint a lakhatás, a megélhetés, a fizikai biztonság
biztonság nincsenek kielégítve, az egyén fókusza a túlélésen és a védekezésen van. Az olyan magasabb rendű szükségletek, mint az önmegvalósítás, a nyitottság, a szolidaritás vagy mások elfogadása csak akkor tudnak társadalmi szinten érvényesülni, hogyha az alapok stabilak. Amikor egy szegényebb családban élő ember úgy érzi, hogy a saját és a családja megélhetése veszélyben van, tegyük fel az infláció, a munkahelyek megszűnése vagy a globalizáció miatt, akkor az agy a túlélő üzemmódba kapcsol. Ilyenkor evolúciós reakció a saját csoportunk védelme és a külső csoportok kizárása. Az empátia ilyenkor nem tűnik el, de beszűkül és rákoncentrál a családra és a hozzánk hasonlókra. Egy másik nagyon fontos fogalom a hiány pszichológiája, vagy a scarcity mindset. Kutatók konkrétan bebizonyították, hogy a szegénység és a stressz szó szerint lecsökkenti az emberek kognitív sávszélességét. Ha minden hónapban a számlák befizetésén kell stresszelned, egyszerűen nem marad mentális kapacitásod globális felmelegedésről, kisebbségi jogokról vagy absztrakt polgári eszmékről, mondjuk sajtószabadságról gondolkodni. A szélsőjobboldali és a populista ideológiák egyszerű válaszokat adnak bonyolult problémákra, nem fárasztják a választókat makroökonómiai elemzésekkel, rámutatnak egy bűnbakra, mondjuk a bevándorlókra, vagy a multikra, vagy egy másik nemzetre, és azonnali védelmet ígérnek. Ez egy kimerült elme számára rendkívül vonzó. A szegénység mellett itt van még az is, hogy az értelmiség és a tanulatlanabb rétegek közötti különbség nem jóságban, hanem információs környezetben keresendő. A felsőoktatás egyik legfontosabb, bár sokszor észrevétlen funkciója, hogy növeli a kognitív komplexitást. Megtanítja az egyént elviselni a kétértelműséget, a bizonytalanságot és az egymással versengő igazságokat. Aki kevesebb időt töltött az oktatási rendszerben, gyakran a világos, fekete-fehér kategóriákat preferálja. A szélsőséges eszmék a világot jókra és rosszakra osztják fel, ami megnyugtató rendet és egyértelműséget kínál egy amúgy kaotikus és félelmetes világban. A Fidesz politikai innovációja az elmúlt évtizedben az volt, hogy tökéletesen felismerte, a magyar társadalom jelentős része, különösen a vidéki, alacsonyabb státuszú rétegek a rendszerváltás óta folyamatos létbizonytalanságban élnek. A kormányzati kommunikáció és a szakpolitika szinte kizárólag a fizikai és egzisztenciális biztonság garantálására épül. A rezsicsökkentés, azaz a pénzügyi biztonság, a migráció ellenesség, a fizikai és kulturális biztonság és a béke narratívája, azaz a konkrét életben maradás, mind az agy túlélő üzemmódjára hatnak. Ezek az üzenetek a leszakadó térségekben nem puszta politikai szlogenek, hanem a mindennapi szorongásokra adott nagyon is valóságosan megélt, azonnali megnyugvást hozó válaszok. Ráadásul a napi megélhetési gondokkal küzdő kimerült embereknek nincs energiájuk alternatív hírforrásokat keresni, tényfeltáró cikkeket elemezni, vagy a fékek és egyensúlyok rendszerén merengeni. Számukra a legkönnyebben ingyen hozzáférhető információforrások, azaz a közmédia, a megyei lapok, az óriás plakátok és az ingyenes helyi újságok jelentik a valóságot. A kormányzat zseniálisan felismerte, hogy ha ezeket a csatornákat dominálja, és rajtuk keresztül végtelenül leegyszerűsített, fekete-fehér üzeneteket közvetít, mint a mi megvédünk, ők elpusztítanak, az tökéletesen rezonál ezzel a fáradt és bizonytalan társadalmi réteggel. A politika tudomány ritkán dolgozik gonosz mestertervekkel, itt nem feltétlenül arról van szó, hogy a kormányzat cinikusan egy sötét szobában dörzsöli a tenyerét, hogy tegyük tönkre az embereket. A helyzet inkább az, hogy a polgárosodás és a társadalmi mobilitás, vagy akár az oktatás és az egészségügy feláldozása egy politikai modell mellékterméke. A Fidesz a 2000-es évek elején még a polgárosodásra épített, azonban az autonóm, anyagilag független, nyelveket beszélő, kritikusan gondolkodó polgár nagyon rossz és kiszámíthatatlan szavazó, mert számon kér, nem lehet neki megmondani, hogy mit gondoljon, és a saját értékrendje szerint dönt. Egy anyagilag a hatalomtól függő társadalmat sokkal olcsóbb és egyszerűbb kormányozni. Így amikor a hatalomnak választania kell aközött, hogy a forrásokat egy független, kritikus középosztályt kitermelő oktatási rendszerbe fektesse, vagy egy szűk, lojális gazdasági elit vagyonfelhalmozását támogassa, akkor ez utóbbi a hatalom megtartása szempontjából a racionális lépés. És a személyes véleményem, hogy ez a Fidesz legnagyobb bűne. Sokkal nagyobb, mint bármelyik ellopott uniós milliárd. A gazdaságot talpra lehet állítani, a törvényeket lehet újra módosítani, de az, hogy egy politikai gépezet a saját túlélése érdekében tudatosan lemondott a saját népe felemelkedéséről, az történelmi bűn. Azzal, hogy szellemi fejlődés, oktatás és polgárosodás helyett félelmet és függőséget adtak, mentálisan nyomorították meg a társadalmat. Elvették a lehetőséget, hogy Magyarország egy autonóm, gondolkodó és öntudatos nemzet legyen, csak azért, hogy ők nyugodtan uralkodhassanak a kimerült túlélők fölött. És ez az a kár, amit a legnehezebb lesz helyrehozni.
Remélem tetszett ez a videó, ha még nem láttad, nézd meg az előző részt is a Fidesz felemelkedéséről, én pedig bízom benne, hogy ez volt az utolsó politikai témájú videó a csatornán. Nem ez az a tartalom, amit gyártani akarunk nektek, de most 2 hétig erre igenis szükség volt. Örülök, hogy itt voltál, és köszönöm a támogatást minden csatornatagnak. Hamarabb nézni a 10-es lista videókat? Legyél te is a csatorna tagja, és már egyből megteheted. Ha pedig már csatornatag vagy, akkor köszönjük a támogatást.